Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban az Acme tavaly ősszel megjelent, és azóta már a legtöbb helyen ki is futott, 3 különálló szettből álló CD Berliner Eurocity szettjei közül az étkezőkocsit és egy másodosztályt, valamint egy több célú kocsit tartalmazó készletét mutatom be nektek röviden. A most bemutatásra kerülő szett a Berliner Eurocity legutolsó, még a Comfortjet korszak előtti állapot szerinti összeállítását képzi le, és összesen 3 szettre bontva jelent meg az összesen 8 kocsis vonat. Számomra a Metropolitan E-cég miatt volt érdekes ez a szett, mert a Berlinerben található kocsik rendszeresen beforogtak a hozzánk bejáró E-cégbe is, és a szett 2 olyan járművet is tartalmaz, ami nekem eddig hiányzott, illetve mivel a készletben már Nightbird 2-es étkező van, így a palaszürke tetős étkezőmet is cserélni tudtam erre. A szett a szokásos kemény Classic Train feliratos dobozban érkezik, és még fehér hungarocellbe csomagolva találjuk benne a kocsikat. Nézzük meg most közelebbről a modelleket, kezdve a szettben található, formaújdonságként megjelent többcélú kocsival. A BHM-PZ kocsi egy érdekes jármű, ugyanis a típus a Fiat forgóvázas ÖBB Eurofima kocsik átépítésével jött létre. Az eredetileg fülkés kocsikat 2016-ban építették át termes többcélú járművé, amikben helyet kapott egy kis gyerekeknek kialakított fülke, valamint kerekpárszállításra alkalmas hely is. A kocsik nem csak belsőleg változtak meg, hanem külsőleg is. Módosult ugyanis ezek miatt az ablakkiosztásuk. Az Acme szerintem tisztességesen lekövette a modellezett jármű minden főbb jellegzetességét, erre nem lehet panasz. A tetőn elhelyezésre kerültek például a mobiltelefon jelerősítő antennái is, oldalt az eredetihez hű ablakkiosztást találunk, szép finom rajzolatú ablakkeretekkel, és az ajtók is megfelelően ki vannak dolgozva. Ezek mellett elhelyezésre került a digitális iránytábla is, valamint az egyik oldalt középen a légbeszívó rostélya is a kaszniba öntött domború elem. A forgóváz a gyártó korábbi modelljein is látott Fiat típusú, alapvetően szépen sikerült darab, viszont a kígyózásgátlót továbbra sem tudta úgy megoldani a gyártó, mint ahogy a Pico hasonló forgóvázzal ellátott járművein ezt megtette. Illetve emiatt a szoknya is némileg máshogy van kialakítva a forgóváz környékén. A kocsi alváza kidolgozott és rendkívül részletes, a klíma kültéri hűtőgép csoportjánál pedig fotomaratott rácsozatot is találunk, emellett részletesen kidolgozott fékvezetékek és dobozok színesítik a jármű alját. A kocsi festése sem hagy kivetni valót maga után. Megfelelő színek, selyemfényű egyenletes felület és szép éles maszkolási határok jellemzik a modellt. Feliratozás terén is hozta a kötelezőt a gyártó, minden éles és pontos, még a gyerekszakasz hirdető kis matrica is tökéletes minőségben került fel, annak ellenére, hogy az ablakkereten keresztül átlóg magára az ablakfelületre is. A kocsi belseje részletesen kidolgozott és festett. A gyártótól megszokott belteret találunk itt, különálló festett székekkel, a gyerekszakasznál pedig külön kialakított elemekből álló fülke található. A pályára helyezve a kocsit az elsőre szépen gurult, nem nyikorgott. A féktárcsa imitációk nem értek bele a tengelyekbe, és az áramszedő lemezek is jól voltak beállítva. Azonban az első ívben azonnal siklott. Némi nézelődés után meg is lett a probléma oka. A forgóváz kocsi vég felé eső sarka ugyanis az ívben éppen beleér a szoknyába belülről, és ez megakadályozza annak az elfordulását. Én először megpróbáltam a szoknya belső nem látható oldaláról szikével egy picit lefaragni a tetejénél, ami rögtön meg is szüntette a siklásokat. Itt pár 10 mm-ről beszélhetünk, sajnos ezt bizony elmérte a gyártó, így a modellezőre hárul a kocsi futásképessé tétele, még ha csak apró beavatkozásról is kell beszélni. A másik módszer, amit egyébként egy olasz modellezőnél láttam, pedig az volt, hogy egy kis alátétlemezt szerelt a forgóváz királycsapjához. Ez megemelte annyira magát a forgóvázat, hogy az így nem ért bele a szoknya sarkába. Ez a megoldás így kevesebb roncsolással jár, mint az, amit én csináltam. A méregfog kihúzása után futásképessé tett kocsi innentől kezdve már probléma nélkül közlekedett a pályámon. A következő kocsi egy 2191-es középszámcsoportú Siemens gyártmányú BMZ kocsi.
Ez a kocsitípus is volt már korábban kiadva a gyártó által, számos szettben és önmagában is különböző festési mintákkal. A mostani kiadás elsősorban festésben és feliratozásban tér el a korábbiaktól. Egy alapvetően szépen kidolgozott, mind formai téren, mind pedig a részleteiben az eredetihez hű járműről beszélhetünk. Mivel a modell a kocsi jelenlegi a 2016-os modernizálás utáni állapotát képzi le, így itt is megtaláljuk a tetőn az antennákat és oldalt a digitális iránytáblát. A festésre itt sem lehet panasz, ahogy a feliratokra sem. Ez a kocsi hibátlanul futott nálam a terepasztalon, érezhetően jobban össze van rakva, mint a korábbi Acme CD kocsik. A következő kocsi egy VRMZ étkezőkocsi. Ebből a típusból, ugye már említettem, volt nekem egy Nybird 1-es festésű, szürketetős, de az általam modellezett időszakba jobban illik ez a most kiadott kéktetős verzió, így a szürketetőset azóta el is adtam. Ez a Nybird 2-es festésű kocsi teljességgel megegyezik a korábbi kiadással, csak festésben és feliratozásban tér el tőle. A több célú kocsival ellentétben itt semmilyen problémát nem tapasztaltam, sőt a korábbi szürketetős verzióhoz képest szerintem érezhetően szebben futott ez az újabb kiadású kocsi, és a kapcsoló kinematika is jobban üzemelt. A korábbi kocsiban például kénytelen voltam magasságállítás kapcsolókat használni, míg ebben a sima, normál Roku univerzál kapcsolóval is tökéletesen tudott üzemelni a jármű. Összességében úgy gondolom, hogy egy elég hiánypótló szett érkezett az olaszoktól, ezért is kár a többcélú kocsinál tapasztalt hibáért, bizony bosszantó dolog. Hallottam egyébként innen-onnan olyat is, hogy a gyártó a boltokból, miután értesült erről a problémáról, visszahívta a maradék készleteket, bár nem tudom, hogy ez mennyire állja meg a helyét. Kíváncsi vagyok, hogy fog-e ezeken a későbbiekbe javítani egy esetleges újrakiadásnál, vagy egy újabb kiadású kocsi megjelenésénél, ugyanis eléggé zavaró, hogy gyakorlatilag semmilyen téren nem lehet használni ezt a kocsit, anélkül, hogy vagy alátéteznénk, vagy pedig ugye kifaragnánk ott a szoknya belsejéből egy picit. Maga a szett egyébként viszonylag hamar elfogyott, szerintem egy csöppet alulőtte a gyártó a várható érdeklődést. Eléggé kúrens és népszerű kocsik találhatóak meg benne, valószínűleg Európa szerte azért elég sok modellező számára olyan darabokról van szó, amiket szeretnének a gyűjteményükben tudni. Remélhetőleg majd egyszer talán lesz belőlük vagy újrakiadás, vagy másik pályaszámok. Felhasználhatóság terén, mivel ezek a kocsik rendszeresen beforogtak a Metropolitan EC-kbe, így bizony hazai vonatkozással is rendelkeznek. Amennyiben szemet húnyunk az iránytáblán található Berliner EC feliraton, vagy egyszerűen egy kis fekete ragasztószalaggal letakarjuk, imitálva azt, hogy a tábla nem működik, úgy ezekből a kocsikból 2016 és 2025 közötti időszak prágai Eurocity szerelvényeit tudjuk kiállítani. Használhatjuk akár mindhárom szettből a kocsikat is, de ekkor egy vagy két másodosztályt mellőznünk kell, lévén 6-7 kocsis összeállításban szoktak ezek a vonatok közlekedni, emellett esetleg vegyíthetjük a CD Dunakeszis Y vagy a Pico ex-ÖBB-s Eurofima kocsiaival is. Én az utóbbit tettem, és a már meglévő Y első osztály mellé a két kocsis Pico Eurofima szettel egészítettem ki a szerelvényt, így egy szép 6 kocsis vonatot kaptam. A szerelvény élére akár CD Vectron, akár 380-as sorozatú Skoda is illik. És most nézzük meg a szerelvényt üzem közben a terepasztalon.
A szerelvény ára meglehetősen borsos volt, bőven 120 000 forint fölött alakult a 3 kocsis szett. Ezért, mint említettem, kicsit bosszantó, hogy ugye a többcélú kocsi ilyen hibával érkezett. Köszönöm szépen, hogy megnézték a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!